Gyermekként álmodtam, és azt hittem, úgy lesz. Hittem az életben, és nem fájt a szívem. Tudtam, hogy én váltom meg majd a világot. Láttam a jövőmet, és semmi sem bántott. Yeah. Lelkemben mindig ott volt valami dallam. Tudtam, hogy elmondhatok bármit egy dalban, és hogyha szeretnéd, elszállok innen. Ez a dal majd repít, a szárnyam visz engem, de miért csak én repüljek, hogyha más is szállhat? Miért ne adjak dalban a szárnyat az egész világnak, mindig várok rád. Még van elég erő a szívemben, soha nem adom fel. Ezt ne is kérd, ezt nem teszem, mindig harcolok érted. Karamell küzdeni fogok, meg bírja a szívem, nem adom fel. Hiszen mindig küzdeni kell, küzdeni kell. Bravo! Na. Egy nagy tapsot neki, Patrik!